Tudjátok, hol van Dávid? Valaki látta őt? Ó, Hanna, nem, miért? Nem mindegy. Hagyjad már, Dávid beteg és kész. Szóval beteg szegény. Suli után mindenképpen meglátogatom. Átviszem neki a házi feladatot. Szegény. Jó reggelt, gyerekek! Jó reggelt! Hol van Dávid? A szülei nem szóltak, hogy beteg lenne. Talán nem sokára megérkezik. Addig is a házi feladattal kezdünk. Nyissátok ki a füzetet az 56. oldalon. Már jön is! Igen, jó reggelt. Elnézést, sajnos aludtam reggel. Sokáig néztem egy filmet este. Remélem nem nagy gond. Köszönöm, Dávid. Ülj le. Már úgy aggódtam, érted? Aggódni? Miért? Csak egy kicsit elkéstem. Azt hittem, hogy beteg vagy. Ja, nem vagyok beteg. Csak egy jó filmet néztem az este. Sokáig voltam fent. Blá, blá. Maradj már nyugton, Pia, ott hátul. Gyerekek, mi folyik itt? Maradjatok már nyugton. Igen, elnézést. Kezdjünk. Hé, Dév, mi van, Hanna? Még nem is köszöntem neked rendesen. Tudom, most itt nem lehet a gyerekek előtt. Na jó, figyelj, Dév. Mi ez? Mi van az arcodon? Mi van? Puszit adtam neked. Hanna. Gyerekek, most figyelmeztetelek benneteket. Nem csináltam semmit. Nem pusziszkodunk az órán. Ti ketten gyertek csak velem most. Komolyan? Nem akarok kint maradni. Tényleg ennyire gáz a szitu? Ne aggódj, Hanna, csak 4 szem közt akartam veletek beszélni. Nagyon szép dolog, hogy ti ketten szerelmesek vagytok egymásba, de ezt nem az órán kellene. Ezért ültetés lesz. Ne, kérem, ne! Nem tehetek más, nem tudtok koncentrálni. És akkor ki mellé kell ülnöm? Mondjuk Pia? Ne, könyörgöm, csak Pia melléne, kérem. Szóval, gyerekek, új ültetés lesz most. Ne! Mindenki vegye a táskáját, a dolgait magához, és már mondom is. Hanna, végre egymás mellé ülhetünk, nem ahhoz a hülye Dév mellé kell ülnöd. Ő nem hülye. Pia, nem, teljesen más lesz az ültetés. Tehát, Pia, te ülsz Dév mellé, ide az első sorba. Ne, kérem, ne ültessen oda. Hanna, Tobias, második sorba. Manuel, Szonya, ide harmadik sorba leül szépen. Ne csinálja már. Kár, hogy nem ülhetünk egymás mellé, de majd a szünetekben együtt lehetünk. Igen, persze, mindenképp. Addig is papíron üzengetünk egymásnak? Igen, persze. Nagyon sajnálom, hogy ez történt. Nem gáz, csak ez, hogy most a Pia mellé kell ülnöm. Ugyan már, 1 hét nem a világ vége. Ígérem, hogy nem foglak megcsókolni. Még jó, hogy nem fogsz. Nem bírlak téged. Én se téged, Pia. Tobias, mit csinálsz ott az asztal alatt? Az, amire gondolok? Igen, pontosan. Ide piszkálom ki az orromból a cuccos. Nézd, ide ragasztom. Fúj, nem már. Dév mellé akarok ülni.